Bátorító üzenetek minden napra. maiige.hu Elcsüggedtél és tudni akarod, hogy Isten még mindig kézben tartja-e a dolgokat? Ha viharos időszakon mész keresztül, akkor az Isten jót fog kihozni belőle című ingyenes kiadványunk valódi horgony lesz a lelked számára. Rendeld meg a videó leírásában található elérhetőségünkön. Ne feledd, Isten jót fog kihozni belőle. Most pedig következzen a mai nap üzenete. Tartsd életben a lelkesedést. Aki viszont megházasodott, az a világi dolgokkal törődik. Hogyan legyen tetszésére a feleségének, hogyan legyen tetszésére a férjének. Pál Korintusbeliekhez írott első levele, 7. fejezet, 33-tól a 34. versig. Dr. James Dobson írja. A következő házaspárok közül melyiknél nagyobb a valószínűsége, hogy a legnagyobb lesz köztük a testi vonzerő? Annál a párnál, akik minden éber órát együtt töltenek és szinte kizárólag egymásra összpontosítanak, vagy annál a házaspárnál, akik más dolgokkal is foglalkoznak, majd egy kis külön töltött idő után újra közelednek egymáshoz, mint ahogy az inga leng. Meglepő módon azok között marad nagyobb a vonzalom, akik nem töltik minden idejüket együtt. Magatartáskutatók szerint azok a legegészségesebb házasságok és azokban a legintenzívebb a szexuális vonzalom, amelyek lélegeznek. Vagyis azoknál, akik között váltakozik a közelség és a gyengédség ideje az időszakos távolságtartással. Ezért nem mindig előnyös, ha a férj és a feleség együtt dolgoznak, vagy kizárólag egymásra koncentrálnak, és nincsenek a családon kívüli barátaik és munkatársaik. Van valami az érdeklődési kör és tevékenységek változatosságában, ami megakadályozza, hogy a pár rövid távon felemészze egymást, és kiégjen a kapcsolatuk. Végtére is a házasság maraton, és nem rövid távfutás. A férjnek és a feleségnek olyan regeneráló rendszert kell működtetniük, amely egész életükben frissen tartja a szerelmet. Nagy lépés ebbe az irányba, ha egészséges érdeklődést tartanak fenn sok minden iránt. Hogyan csináljátok? Első. Úgy, hogy megosztjátok egymással élményeiteket, de nem folytjátok meg vele a másikat. Második. Azzal, hogy megbíztok egymásban, mert a saját szerelmetekben biztosak vagytok. Harmadik. Azzal, hogy felismeritek, házastársatok személyes növekedéséhez szükségesek olyan elemek is, amelyeket ti nem tudtok egymásnak megadni, és ezt nem veszitek személyes sértésnek. Isten ezt mondja neked. Veled vagyok, jóra tudom ezt használni. Ismerd meg az Isten jót fog kihozni belőle című kiadványunkat, és tanulj meg Istenben bízni a vihar közepén is. Rendeld meg a videó leírásában található linken, vagy ír nekünk az infokukac maiige.hu e-mail címre.